Üdvözlök mindenkit! Visszatértünk híres ünnepi receptünkkel, kacsamáj. Készen áll a friss kacsamáj elkészítésére. C'est quoi ça? Egyszerű recept, az egyetlen nehézség a zérek eltávolítása a májból. Foie gras. Először megfordítom a kisebb darabot, hogy könnyebben le tudjam választani. Nem jön le, ezért késsel vágom le, félreteszem és a nagyobb részre koncentrálok. A nagyobb darabot ketté fogom vágni, ezért felmelegítem a késemet, hogy optimálisan vágjon. Igyekszem vízszintesen és szimmetrikusan vágni, lassan kell haladni, és persze óvatosnak kell lenni. És ennyi, már csak az idegtelenítés a dolgom. Az a baj, hogy túl sokáig hagytam kint a májat a szabadban. És egy picit puha, az idegek könnyen kijönnek, de mindenhol idegek lesznek. Az ujjaimmal feltárom az ereket, hogy könnyebben el tudjam távolítani őket. Két érhálózata van, és összeérnek, ezért vágtam két őket. A kis szokács zongorázik az asztalon, a kamera nem bírta elviselni, és leesett. A kis tompa oldalát használom az idegek eltávolítására. Nem kell sietni, és el kell kerülni, hogy túl erősen húzzunk és elszakítjunk az ereket. A nagyobb darab elkészült, áttérek a kicsire. Kicsit óvatosabbnak kell lenni, mivel több azért. A májat kibelezzük. Nagyon hideg vízben hagyjunk pihenni. A vízhez sót is adok. Óvatosan megfogom a májat, és megpróbálom nagy darabokban a vízbe tenni. Óvatosan teszem le, hogy ne legyen mindenhol szedkenve. A megmaradt darabokat a kutyáknak adom. Eltelt egy óra, és a máj megkeményedett és világosabb színűvel vált. Ezért lecsöpögtetem, hogy eltávolítsam a vízet. Végül következik a híres tikom, folyában fogom megfőzni. Elkészítem tehát az első réteget, ami a legfontosabb. Megszorom a fűszerkeverékem felével, íme az enyém, paprika, só, bors, szegfűszeg, szerencsétjó és fahéj. Kell hozzá egy erős szészes ital is, ezért én gyors pálinkát és cukorjászút választok. Egy sok rajtan múlik. Én körülbelül 2-4 centiliter használok, nem szabad túl sokat használni, különben folyós lesz a máj. Próbáld meg jól megformázni a májat. Szorosan kell csomagolni, és mindenek elő úgy, hogy ne legyen benne levegő. A tetejére teszem az utolsó fűszereket. Ha ez megtörtént, az első réteget becsomagolom. A feleségem segít kiszedni a levegőt, és áttérünk a második rétegre. Ezután a másik irányban csináljunk a harmadik réteget. A minőségellenőrzésünk gondoskodik arról, hogy jól legyen becsomagolva. A negyedik réteg felvitele után kezd formát ölteni. Ennyi, most már ideje sütni. Sokan sütőben sütik, de nekem verhetetlen technikám van. Forró vízben merítem, hogy harmonikusan átföljön a máj. Felforrálom a vizet, és benemattom. Mindig van egy kis levegő, ezért egy tárat teszem a tetejére, hogy víz alatt tartsam. Lezárom a fázekat, és kikapcsolom a tűzhelyt. Egy egész éjszakán hagyom a vízben. Másnap, miután kihűlt, a májat betettem a hűtőbe. Most tovább lépünk a tádonai újévi kóstolóra. A kóstoló nem tartott túl sokáig, mert nagyon népszerű, különösen a helyi borok, mint a tokajátszú. Készítettem egy kis bíró spiritus,
Megkentem a tetején és elvesztem. Kikértem a házigazda véleményét. Nagyon-nagyon finom étel, nagyon sok hasonló dolgot kóstoltam már, de szerintem a fűszerei, az íze, az állaga, ebben tökéletes. Köszönöm, hogy megnézték ezt a videót, és hamarosan találkozunk.